Most bemutatom nektek a Pick-Molstaff céget. Manapság elég nehéz jó kivitelezőt találni. Nagyon sokszor megígérnek valamit, és nem úgy teljesítenek. És a munkájuk nem minőségi, hanem sokszor ótvány. Szerencsére nekem ajánlottak megbízható kivitelezőket, mert róluk azt lehet tudni, hogy betartják a megbeszélt időpontot, a minőség az első, és nem az időt húzzák, hanem gyorsan ki akarják szolgálni az ügyfeleiket. További tartalmakért pedig kövess be!